Ez a tábla a Kálai gyűjtemény alapítóinak, első munkatársainak állít emléket. Tavaly decemberben avatták fel, idén koszorúzásra gyűltek össze az emlékezők. Kálai Kristóf, Kálai Miklós egykori miniszterelnök elsőszülött fia volt, aki jelentős családi hagyatékot adományozott Nyíregyházának. Lakatos Sarolta volt a múzeum első igazgatója, Magyar Lászlóné Ildikó pedig évtizedeken keresztül volt munkatársa az intézménynek. A gyűjtemény 2023-ban lesz 30 éves. Története azonban még a rendszerváltás előtt elkezdődött. Nekik nagyon nagy harcukba került az, hogy a Kálai gyűjtemény fennmaradjon, megmaradjon, és a neve, a híre terjedjen az országban, mert olyan gyűjtemény részei vannak, amelyek egyedülállóak, azt gondolom, nemzeti szinten mindenféleképpen. Ezért az embernek, az utókornak kötelessége nem csak elismerni azt, amit tettek, hanem azt a szellemi, kulturális örökséget, amit ők megalkottak, azt továbbvinni. Hiszen a Kristóf bácsinak az volt az akarata, az volt a célja a gyűjtemény létrehozásával, hogy legfőképpen az itt a megyében vagy Magyarországon élő fiatalokat tanítsa és mutasson be egy olyan korszakot, amely nyilván már csak a történelem lapjain van meg jelen pillanatban, de nagyon sok olyan mondani valója van, amely a jelenkor élő emberének is támpontot adhat a mai élethez. A Kálai gyűjtemény 1993. március 10-én nyitotta meg kapuit a belvárosi Nyírvízpalota második emeletén. A különleges hagyaték több mint 25 év után került méltó helyére ebbe az épületbe, amely a volt miniszterelnök otthona volt. A Kálai házat és az itt található múzeumot 2020-ban nyitották meg a látogatók előtt. A hagyaték sorsának rendezése a mindenkori városvezetés számára fontos volt. A nyíregyháziaknak, a városház, a nyíregyházi városházának mindig is fontos volt az. Hiszen ez egy abban a tekintetben is különös gyűjtemény, hogy a benne őrzött tárgyaknak egy része az nem állami tulajdon. Ugye minden magyar múzeumban, ami nem magán jellegű, a benne őrzött tárgyak a magyar államnak a tulajdonában vannak, teljesen mindegy a hely, hogy hogy van. Itt a Kálai gyűjtemény az alól kivétel, mert a gyűjtemény jelentős része Nyíregyháza városnak a tulajdonában van. Igen jelentős olyan történelmi hagyaték, amely szerintem még a történészeknek is a következő évtizedekben olyan kutatási lehetőséget biztosít, ami közelebb viheti a két világháború és Kálai Miklósnak a munkásságát a mai történelem szemlélethez, úgyhogy nyugodtan mondhatjuk azt, hogy lényegében ez egy nyíregyházi ügy. A Kálai gyűjtemény a korábbi 147 helyett 1200 négyzetméteren működik. Az itt található állandó tárlatot három téma szerint rendszerezték. A rendjelgyűjtemény mellett az ősi arisztokrata család történetét feldolgozó kiállítás, valamint az alapító Kálai Kristóf munkásságát bemutató máltai terem is helyet kapott.